just said let's jump on the bus and take a ride downtown. Well, I don't know about that. Sok-sok kalanddal, meg annyi élménnyel, tapasztalattal, sok új feliratkozóval gazdagabbak, és egy évvel öregebbek lettünk, szóval ideje lezárni az évadot. Tavalyi évet egy európai kiruccanással egybekötött hazaruccanással zártuk Kundalini nélkül, de azért találtunk alkalmat a vitorlázásra a magyar tengeren, hiszen ha Magyarország, akkor a Balatont látni kell és érezni. Ez a legjobb dolog. Balatoni élmények után egészen a Krika vízesésig autókáztunk, és Horvátországban is eltöltöttünk néhány kellemes napot. Észrevettük, hogy van medence is a hotelhez. Elmegyünk Skradinba, lerakjuk a parkolóba az autót, felülünk egy sétahajóra, és bemegyünk egészen a vízesésig. Gomboska nem hozott nekem fürdőgatyát. Elfelejtettem véletlenül. Ez van. Elhagytuk a jó kis sibeni kiszállásunkat reggel, átjöttünk Zadarba. És amikor már majdnem sok lett a jóból, visszatértünk Kundalini fedélzetére, és ezzel a saját kis karibi életünkbe. A helyszín Martinik, az úti cél Ansimitán. Ansimitán egy kis ékszerdoboz, nagyon szép partszakasszal, ám ami miatt már többször is visszatértünk ide, az ez. A Karibon egy hajón élve higgyétek el, hogy kuriózum élmény olyan medencében úszkálni, amiben nem élnek állatok, szóval ide minden alkalommal belógunk. Ugyanitt megtanultunk szapozni, de mindig van hol fejlődni. Forgont fel, irány a következő állomás, Saint-Pierre. Most indultunk el Saint-Pierre-ről Dominikára. Megérkeztünk Dominikára, Portsmouth-öbölben vagyunk, illetve én már a vízben, mert nagyon meleg van. Dominikán nem először jártunk, ezúttal nem is időztünk itt túl sokat, tovább indultunk Terra de Haute-ra. Mindkettőnk nevében mondhatom, hogy bár pici a sziget, annál több kihívást rejt. Ide mindenképpen teli tankkal érdemes érkezni, ugyanis a szigeten nincsen benzinkút, de van sok robogó. Ki érti ezt? Továbbá gázpalackban is hiány van a sziget, viszont van sok jó étterem, aminek hála nem kell csak a hideg kajára hagyatkozni. Küzdöttünk az elemekkel is, hiszen a térségnek ez a része igencsak szeles. Egész nap esett, már tegnap éjjel elkezdődött, bazi nagy szél volt, annyira dobálta a hajót, meg is ijedtem. Aki szeret túrázni dombokon, hegyeken, csirkék és macskák társaságában, nekik is szívből ajánlom Terra de Haute-ot, tényleg minden van a szigeten. Egy erőd van itt, meg marihuána ültetvény. A horgony újra kint a vízből, az úti cél Guadalupe. Jó reggelt kívánok! Terra de Haute mellett lévő Kecske-sziget öbléből indulunk, megyünk Guadalupe-ra. Úgy látom, hogy itt a két sziget között 15-16 csomó szél fújdogál. Itt nem is lesz túlságosan nagy probléma. A következő nagy kérdésünk az lesz, hogy ha a sziget takarásába, ugye a nyugati oldalra, hogyha beérünk, akkor vajon lesz-e annyi szelünk, hogy el tudunk menni
a Pigeon Islandig, a Jacques Cousteau rezervátumig. Ami miatt emlékezetes maradt nekem ez a sziget, az a csodás első teknősselúszás élményem, illetve a Jacques Cousteau rezervátum gyönyörű korallvilága, amit egy spontán snorkelezés alkalmával volt szerencsém megcsodálni. A tervezetnél hosszabbra nyúlt az itt tartózkodásunk, mert az időjárás közbeszólt, de azt hiszem, ezt egyikünk sem bánta. A ciklon elvonulása után Antiguát vettük célba. Megérkeztünk Antiguára tegnap, nagyon elfáradtam. Ez a sziget még mindig az egyik kedvencem, nagyon rendezett az öböl, és ami nagyon különlegessé és üdévé teszi, az a sziget angolosságával tökéletes összhangban keveredő karibi életérzés. Nagy élet van a partokon is, a halászok gondoskodnak a műsorról. Ezen felbuzdulva mi is nagy horgászatokba kezdtünk, kisebb-nagyobb sikerekkel. Kijöttünk az egyik mólóra horgászni, mert állítása szerint ő tud egy tuti helyet, ahol biztos, hogy fog halakat fogni, ami mindez idáig nem jött össze. A motiváció meg volt, lelkesedésben sem volt hiány, talán a felszerelés vagy a halállomány nem volt megfelelő. Oroszlánhal. Csak nem esszük meg. Ez egy édes vízibot, és a jiggelő botomat kellett volna kihozni. De nem akarok hozzáérni. Azt mondják, hogy a világ egyik legszebb szigete Martinik, de én ezt a címet Antiguának is odaadom. A kellemes időtöltések mellett azért kiütött a rosszból is, amikor a generátorunk egyszer csak nem látta el tovább a funkcióját. Szóval így néz ki az ember szerelés után. Antiguától elbúcsúztunk, és nagy izgalmakkal vártuk az érkezést Szent Martinra, mert ez azon kevés szigetnek az egyike itt a Karib-térségben, ahol még egyikünk sem járt korábban. Egy egészen kicsi szigetről van szó, a Kis-Antillák része, alig 80 000 lakják, és a sziget területén nagyjából fele-fele arányban osztoznak a hollandok és a franciák. Innen körülbelül 300 km Puerto Rico. Egy megállót még útba ejtettünk Szent Martin előtt, ez pedig a mini francia Riviera Szent Barth volt. sziget egyébként tele van ilyen puccos boltokkal, és ugye Franciaországhoz tartozik, kicsit olyan, mint a francia Riviera karib változata. Na de engedjük is el a félnyűzést, és ugorjunk Szent Martinra. Hát tegnap tele volt a plány. Nagyon mérges vagyok. Jön egy repülő! Hajnali 3-kor felhúztuk a horgonyt, és meg sem álltunk a Brit Virgin szigetekig. Élményekkel teli 10 órás utunk volt. BVI-ról én hazautaztam, és megérkezett Kundalini fedélzetére az AFK légió. Jó reggelt kívánok! Elindítjuk a napunkat. Ez egy extra kaland sorozat lesz, ugyanis az AFK és a Kundalini Sailing első közös videója. Ebben az időben nagy volt a sürgésforgás a hajón, jó barátok érkeztek, távoztak, Greg ment, Ádám jött. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in the wind. Kundalini, it's Spring Bay, jelentkezz! Majd Orsi és Román személyében tovább bővült a csapat, amikor a világ másik pontján kitört járvány elérte a Karib térséget is. Nem is tudom, hogy hány napot voltunk karanténban, nem tudom, hogy mennyit nem voltunk karanténban, de azt tudom, hogy március 22-e óta gyakorlatilag így nagyon durván pofára esve, bezárva, nem kimenve, kiszökve, boltot kinyittatva,
éltük az életünket West Enden, elköszöntünk mindenkitől, és szépen osonunk át Virgin Gordára, Szent Martinra, Szent Barthra, Guadalupe-ra. Guadalupe-on 3 helyen fogunk megállni, északon Déhébe, Malendurba és lent a Rivière Sens kikötő előtti vízterületen, utána Terra de Hautrát fogunk menni, Dominika mellett el fogunk hajózni. Teltek a hetek, a hónapok, lassan mindenki elhagyta Kundalini fedélzetét, egyedül a Covid maradt, ám nem sokáig volt egyszemélyes a crew, mert megérkezett Omar, és megérkeztem én is. Vagyunk Las Salinas-be, lejöttünk a tengerpartra. Jelenleg Martiniken vagyunk, ami tökéletes bázisnak bizonyult a hurrikán szezonra és a koronavírus idejére. A hurrikán szezonnak október utolsó hetében hivatalosan is vége lett, és bár a korona a fejünkre nőtt, a hajózás folytatódik. Tartsatok velünk! Köszönjük, hogy néztél minket, ha tetszett a videó, kérlek ne menj el like nélkül, és ha szeretnél csatlakozni hozzánk és részese lenni a kalandozásainknak, iratkozz fel a csatornánkra, ahol a korábbi videóink mellett rendszeresen új tartalommal várunk téged is.